Frissen szedett epervirágok és a termelői vásár portékái között szerepeltek június 3-án. A piactéri rendezvényt második alkalommal szervezte meg Paksváros önkormányzata. Kovács Ferenc őstermelő paksi házánál fogadja a vásárlókat, amikor épp nem a piacon várja őket füstölt árukkal, felvágottakkal és frissen sült kolbásszal, hurkával. Túlnyomó részben szezonálisak a termékek, de ami szinte egész évben megy, vannak ezek a rakott főtt fejhús, amiben van fejhústól kezdve fül, nyelv, egyéb termékek, a disznósajt és a kolbászok, a kolbász, a csemege és a csipős kolbász. Ezek a legnépszerűbbek. Kovács Ferencnek kapóra jött a plusz egy szombati piaci nap. László Boldizsár viszont csak a rendkívüli termelői vására érkezik mostanában Bölcske András pusztáról, a lánya által készített tehén és kecske sajtokkal. Most csak a szombatit használjuk ki per pillanat, mert részben azért, mert szárazon álló tehenek vannak kevesebb jelenleg a sajt, emiatt, vagyis a tej is, emiatt a sajt is kevesebb, de járunk más vásárokba, ahol hát úgymond sorban állnak, érte? Tehát ide csak azért jövünk inkább, hogy megmutassuk, hogy itt vagyunk. A Müller méhészet is kínálta a termelői piacon portékáit, a fajta mézeket, a vegyes és akácmézet. A méz annak ellenére népszerű, hogy most nincs szezonja. Azt vettük észre, hogy egyre több ember szokott át a cukorról a méz fogyasztásra. És mit szólnak ahhoz, hogy most szombaton is tudnak itt árulni, vagy rendszeresen jönnek a piaci napokon egyébként? Nem, mi egyébként nem szoktunk piacon megjelenni, ez nekünk egy nagyon jó lehetőség volt, hogy mi ilyenkor is ki tudunk jönni és tudunk árulni. A piac térre látogatók a kézműves termékeket is megtalálhatták.